fontos, hogy mi magunk is több szerepet is magunkra veszünk ezek közül, amit felsoroltam. Nagyon kevesen tehetik meg azt, hogy ők mondjuk csak előadók. Ha valaki mondjuk a másik végpontnak azt mondja, hogy valaki azt tűzi ki, hogy én csak tanárnak akarok lenni, semmi más. Hát azért neki is kell más csinálni, neki is kell koncertet szervezni, ha más nem a növendékeinek. És ahhoz, hogy a csáverőt fokozza, ahhoz neki is néha ki kell állni, ki kell ülni helyesebben, és megmutatni, hogy egyébként érdemes tőlem tanulni, mert lehet tőlem valamit tanulni. És így tovább, tehát sok szeretet veszünk magunkra, mindennel kapcsolatban, tehát mindenhez egy picit értenünk kell, vagy legalábbis el kell igazodnunk ebben az egész zenei életben, de nagyon fontos, hogy ne gondoljuk azt, hogy mindenhez értünk. Tehát ezek nagyon-nagyon komoly szakmák, és az ember elkövetheti azt a hibát, hogy én kérem, művész vagyok, és nem az én dolgom, hogy magamat menedzseljem, hogy én koncertet szeretek, stb. Nagyon kevesen tehetik meg. És a másik végpont, hogy én tudom legjobban, hogy kell ezt az eseményt megszervezni, hogy én tudom a legjobban, hogy kell ezt az eseményt reklámozni. Ez is tévútra vezetheti az embert. Tehát tudnunk kell mindegyik szakmával kapcsolatban, hogy mi a dolga, hogyan kell hozzá viszonyulnunk, mi annak a félnek az érdeke ebben az egészben. És teszek egy kis kitérőt, ennek kapcsán ma gondoltam először végig azt a dolgot, hogy nekem van 3 házas gyerekem, meg egy házatlan, de ez most nem lesz érdekes. Tehát a 3 házas gyerekem és a házastársa, tehát összesen 6 fő a zenei élet felsorolt szereplői közül, tehát többfajta foglalkozást foglal el. A legsimább ügy, van egy lányom, aki itt végzett operaénekes diplomával, jelenleg Zürichben tanul. Van egy férje, aki zeneszerzés szakon végzett Budapesten, ő is együtt tanulnak Zürichben, megélnek Zürichben, nem tányérmosogatásból, egyházi zenéből. Akkor van egy másik lányom, aki az állami operaház protokollfőnöke. Tehát, hogyha pénzről beszélünk ezzel az egésszel kapcsolatban, akkor ő lát, nem keres, hanem lát legnagyobb összegeket a munkája során. Az ő férje viszont könnyű zenei menedzser, abban az értelemben, hogy ügynök, és van több ilyen állandó rockzenekara, akiket elhelyez, utazik a világban, tényleg Amerikában, Ázsiában, nem csak Európában, és lehet, hogy keres a legtöbbet, minden esetre ő is egy szereplője ennek a zenei életnek, és akkor kihagytam még az egyik fiamat, meg a menyemet. A fiam programfejlesztő, és emellett húros hangszereken játszik. Ezen azt kell érteni, hogy a gitár mindenfajta válfaját, főleg basszusgitárokon, de ezen 4 húros, 5 húros, bundos, bud nélküli, kvintre hangolt, mindenféle van, és nagybőgő, és hát sokra vitte, menyemmel együtt a eukarisztikus kongresszus pápai miséje előtt Tóth Gabit kísérték. Tehát ha azt nézzük, hogy kinek volt a legtöbb hallgatója a családból ebben a évben, akkor az a informatikus fiam. A menyem, ő meg igazán a gitárhoz közelebb álló, ő névzenetanári diplomával rendelkezik, azonban pengertő szakos, koboz a hangszere, az alaphangszere, de udon játszik, meg ilyen mindenféle, tehát a nappaliukban 100-nál több húr van, miközben hárfa nincsen közte, tehát ez sok hangszert is jelent. Ugye az alapkérdés, hogy mindenki meg akar élni a munkájából. Az előadó is meg akar élni, a zeneszerző is meg akar élni, a kiadó is meg akar élni. Ebben a körben van a legtöbb probléma, és lesz a legtöbb probléma. A fénymásológép feltalálása óta a szerzői jogok megsértése folyik nagyban. Ez ugye egyrészt nem szép dolog. Nem szép dolog, a zeneszerző tényleg dolgozott és létrehozott egyedi alkotásokat, csinált valamit, amit én nem tudok megcsinálni. Én nem tudnám
írni azokat a műveket, a legnagyobb részét annak, amit eldirigálok. Tehát egyrészt totális tiszteletem megvan az alkotó irányában, másrészt elismerem, hogy az ő munkáját díjazni kell. A kiadó is dolgozik, tegyük hozzá, kevesebbet dolgozik, mint régen. Ugye, hogy adtak ki egy kottát mondjuk 500 évvel ezelőtt, rézlemezbe vésték az 5 vonalat, utána szépen hangonként, és ebből készült a print. Ma pedig a legtöbb zeneszerző, legalábbis azok a szerzők, akik azt akarják, hogy játsszák a darabjaikat, eleve számítógépbe írják a kottát. Ugyanis, ha mondjuk vegyünk egy zenekari művet, én ebben utazom ugyebár, tehát ha egy szerző kézzel írja a partitúrát, akkor ahhoz, hogy eljátsszuk, óriási pénzeket kell kifizetni a kotta számítógépes szerkesztésért. Többet, mint a komponálásért. Ez megint valahol nincs jól, de ez a realitás. Tehát a kiadók a szerzőtől megkapják a fájlokat, ugye ez azt jelenti, hogy egy fájlt kell adni, egy partitúra fájlt, és abból lehet szólamokat nyomtatni mai programokon, akkor a kiadók már nem dolgoznak annyit. De a kiadók keresni akarnak, és ez megint nem jó dolog. Tehát ha ezeket a szereplőket nézzük, nézetem szerint a szerzőnek a legalapvetőbb érdeke, főleg a halott szerzőnek, az, hogy játsszák a darabjait. Másodlagos érdeke, hogy a porontjai is még valamit anyagilag részesüljenek ennek az eredményéből, de a legalapvetőbb érdeke, hogy játsszák a darabokat. Bartók Béla szerzői jogai lejártak, ugye a szerzői jogok a szerző halála évének a december 31. napjához számítva 70 évvel járnak le. Tehát Bartók jogai itt már több mint 5 éve lejártak. Ennek ellenére, hogyha az ember Bartók darabot akar játszani, akkor nagyon keményen fizetni kell. Mondok példát is szívesen. Egy hete a koncertot dirigáltam itt Szegeden, a kiadótól, a Buzi & Hughes-tól a bérleti díj majdnem 300 000 forint volt. Iszonyat nagy pénzek, és nyilván ez kereskedelmi kérdés is, és mindenkinek a figyelmét fölhívom arra, hogy egyre keményebb ellenőrzéseknek vagyunk kitéve. Szabad másodkottából játszani, de rendelkezni kell az eredetivel. És ez vonatkozik a növendékhangversenyekre is, tehát hogyha a növendékeink darabot játszanak, meg kell mutatnom azt, hogy rendelkezünk az eredetivel. És ma már a lebukás az garantált, mert a koncert meghirdetésének, reklámozásának a legbiztosabb módja az, hogy feltesszük ilyen-olyan helyekre az internetre. És bizony a kiadók megfelelő emberei, olyanok, mint az ellenőr a villamoson, ők direkt azt nézik, hogy az ő érdekkörükbe tartozó szerzőknek mikor ki, hol adja elő a darabját, és jön, és reklamál, és perel, és büntet. Volt már magyar zenekar, amelynek Berlinben nem elmaradt koncertje, amiatt, hogy a másodkották mellé nem tudták felmutatni az eredetit. Nézzem körül az időt, mert nem szeretem. Nem tudom megnézni, meg tudja, hogy meg valami mennyit idő. 36. 17:36, akkor már túltenktem, amit egyébként nem akartam. Egy dolgot szeretnék ehhez az egész pénzkérdéshez hozzátenni. Egy számomra nagyon megnyerő példát, meg egy idézetet. Ha ilyen sokan akarnak ebből megélni, akkor ez nyilvánvaló, hogy nem valósulhat meg sem az eladott jegyek árából, sem az eladott felvételek árából. Ebben közpénznek is lenni kell. Az egyetlen nyereséges koncert ma Magyarországon szerintem egy kellően nagy templomban rendezett orgona hangverseny. Nincs szállítási költség, stb. Egy csomó költség nincsen. Jó esetben teremlésen, és egyetlen művész zsebre teszi a belépő jegyeket, belépő jegyek árát. Minden egyébhez közpénz kell. És akkor a példa következik, amit mellé teszek.
Epidaurus, egy város, ugye Peloponnézoszon, Görögországban, egy híres nagy ókori színház van mellette, a város mellett. 13 000 ülőhely van az Epidauruszi színházban. A környező poliszoknak a lakossága 5-6 ezer fő volt. Mégis megtelt az a színház. És az emberek hosszú sorokban kígyóztak a pénztáraknál azért, hogy felvegyék azt a napi díjat, amit a polisz fizetett nekik, hogy ők megnézik az előadást. Tehát nem fizettek a sorban álló nézők, hanem pénzt kaptak. Miért? Azért, mert a polisznak az volt a filozófiája ebben a kérdésben, hogy aki fogyasztója a művészetnek, akinek a lelkét átmossák a nagy alkotások, az attól jobb ember lesz. És ez még anyagilag is haszon. Kevesebbet kell költeni egészségügyre, kevesebb lesz a szenvedélybetegség, bűnüldözésre kevesebbet kell költeni. Ez a megragadó példám. És ugye ez a 100 éve ide került egyetem nagyon sokat köszönhet Klebersberg Kuhnónak, aki kultuszminiszter volt az első világháború után hosszú ideig. Tőle még egy idézet, azért nem olvasom föl meg pontos idézet, mert többféle módon megfogalmazta ezt a gondolatot. Nevezetesen a magas művészet nem mezei virág, melegházi növény, arannyal kell öntözni. És akkor ennyit a végére, tehát beszéltünk itt pénzről. A fontos az, hogy missziónk legyen. Mi nem kereskedők vagyunk, nem a hasznot nézzük. Missziónk van, hinnünk kell abban, hogy el kell juttatnunk az emberekhez azt, ami érték, mert az emberek számára ez fontos, ettől jobb emberek lesznek. Ez a fontos. Az egész zenei menedzsment és a zeneipari menedzsment képzés az valahol egy humbug, nem a mi területünk. Köszönöm szépen! Thank you.